Szervusztok, gyerekek! Ma egy sellő lányról mondok egy mesét. A sötétkék tengeren aprócska sziget állt. Az utazók Fortika néven emlegették, és azt gondolták, hogy lakatlan. Pedig volt gazdája, Szelva, az aranyhajú tündérpalánta egyedül élt rajta. Tündérmama 3 napja pottyantotta le a mák gubót, amiből Szelva amúgy tündérmódra kipattant. A kis tündér a sziget csúcson, a csillogó hegyi forrás mellett terméskőből épített magának házikút. Napközben a kecskéit legeltette, végigjárta velük a sziget legfüvesebb partjait. Az állatok cserébe ellátták őt tejjel, amiből aztán friss sajtot készített. Szelva késő délutánonként a szurdok termékeny talajára ültetett veteményes kertjét művelte. Kigyomlálta a paradicsomot, az uborkát, bekapálta a csinos répasorokat. Nagy szükség volt rá, hogy jó legyen a termés, hiszen közeledett a nap, amikor Szelvának a világ minden tündérlányát vendégül kellett látnia, ahogyan ez illik. A tündérhagyományok szerint, mire egy tündérpalántának kinő a szárnya, el kell döntenie, hogy milyen tündér lesz. Legtöbben a virágtündérséget választják. Mulatságos, mégis felelősségteljes munka a gyönyörű és törékeny virágokra vigyázni. A második legkedveltebb mesterség az erdei tündérség. A hűs lombok között kényelmes a szolgálat, és nem csak a fákat, növényeket, de a vadállatokat is gondozni, etetni kell. De akadt teendő bőven, a házi tündérséget vagy a szerencse tündérkedést is sok növendék választotta. Szelva roppant izgalommal készült a nagy eseményre. Tündérszálakból szőtte az ünnepi ruháját, aranyfüsttel hímezte pompázatossá. De nem a ruha miatt izgult. Nem tudta eldönteni, milyen hivatást válasszon, pedig a nagy nap érezhetően közeledett. Mióta előmászott a mák gubóból, minden este lement a bronzszínű öbölhöz. Lábát belemártotta a kristálytiszta vízbe. Ez volt a jel. A halak ficánkolni kezdtek, így jelezve a többi vízi állatnak, hogy kezdődik a táncmulatság. A csikóhalak elszáguldottak a delfinekért, és mire ők is megérkeztek, csúcsára hágott a vigasság. Szelva a delfinekkel együtt nevetett, és úszott a sötétkék tenger habjai között. De az ünnepség előtti utolsó napokban nem volt vidám. Arra gondolt, hogy a sorsa hamarosan megpecsételődik. Már csak néhány óra volt hátra. Szelva mindent gondosan előkészített. Szőlőlevelekbe csavargatta virágszirmokból és ropogós zöldségekből összeállított tündérvacsorát, és minden kupacot meglocsolt mézes nektárszörppel. Jöhettek a vendégek. Nem volt kérdés, hogy mikor érkeznek, hiszen Szelvának ma bújt elő a szárnyat rejtő, áttetsző tündércsonka hátán. Eddig csak viszketett, de észrevehetetlen volt, ma viszont a két púpocska határozottan a felszínre tört. Holnap este kibomlik a szárnyam, gondolta. Jaj, a tündérkönyv szerint nem szabad ma vízhez érnem. Legjobb lenne, ha le se mennék a partra. De a szíve nem hagyta nyugodni. Szeretett volna elbúcsúzni a barátaitól. A delfinek, mintha megérezték volna, hogy Szelva nem érzi jól magát. Hívás nélkül a parthoz úsztak, ahol már a halak is a tündérlányt várták. Úsz velünk, gyerünk, miért nem ugrasz? Kérdezte Szupsz, a legvidábbabb delfin. Nem úszhatok, holnap kinő a szárnyam, és nem mehetek már vízbe. Ha így tennék, elázna a szárnyam, és soha többé nem tudnék repülni. Látod, majdnem elfelejtettem, hogy te is tündér leszel. A tündérek gyönyörűek, én is megcsodálom őket, ha valamelyikük véletlenül a tenger közelében repül. Ritkaság számba megy, féltik a szárnyukat a víztől. Szupsz elkomolyodott. Holnaptól hát neked is kinő a szárnyad, és elhagysz minket. Gyertek, halacskáim, nincs ma kedvem a vigassághoz. Ne, kérlek, ne menjetek el! Még azt sem tudom eldönteni, hogy milyen tündér szeretnék lenni. Barátaim, kérlek, ne hagyjatok itt! Segítenetek kell, különben holnap mindenki rajtam fog nevetni.
Megértem a gondodat, válaszolta Szupsz, de mi ebben nem segíthetünk. A vízi népek nem értenek a tündérek ügyes-bajos dolgaihoz. A delfinek kiúztak az öbölből, mögöttük tintahalak húzták a csíkot, kiürült az öböl. Szelva karját a térdére kulcsolva sírdogált az öböl partján, sós könnyeit befogadta a tenger. Képtelen volt a tündérkedésen gondolkodni, egyre csak az járt a fejében, hogy soha többé nem láthatja a legkedvesebb barátait. A tündércsonkokból lassan kitüremkedtek a hártyaszárnyak. Pompázatos mintázatukat visszatükrözte a hold által megvilágított tengertükör. Szelva aznap éjjel egy szemhúnyásnyit sem aludt. A hajnali napsütés első sugaraival megérkeztek a tündérlányok, szárnycsapkodásuk felverte a sziget nyugalmát. Távolból a sziget olyan látványt nyújtott, mintha színes pillangók rajzanának körülötte. Az ünnepség ceremónia mestere, tündérmama, csak az esthajnal csillag sugaraival jelent meg. Öltözékének és szárnyának pompája mindenkét felülmúlta. Ő irányította a szertartást. A vacsorán annyi finom tündércsemegét eszegettek, hogy repülni is alig bírtak. Az utolsó falat tündérmamának volt félretéve, így írta elő a szertartás rendje. Megkóstolta a Szelva által készített finomságot, és elégedetten bólintott. Mutató ujját magasra tartotta. A csivitelő tündértábor azonnal elcsitult. Maga elé húzta Szelvát, körbeforgatta, és szakértő szemekkel vizsgálta meg a növevény szárnyakat. Úgy látom, készen állsz, lánykám, gyönyörű a szárnyad, az egyik legszebb, amit valaha láttam. Elégedett vagyok veled. A tündérlakoma is felséges volt. A tündérlányok egyetértően hümmögtek. Mondd, Szelva, mi szeretnél lenni? Bármilyen tündérmesterséget választhat, akinek ilyen ragyogó szárnya nő. Annyi a jóság benned, mint a sokat tapasztalt bölcs tündérekben. A szép szárny ennek biztos jele. Szelva meghatottan állt. Nem gondolta volna, hogy az ő szárnya különleges. Nehezen szólalt meg. Tündérmama, hálás vagyok, hogy eljöttetek hozzám ma este. Gyönyörű ez a szertartás, de én nem választhatok tündérmesterséget. A tündérlányok felhördültek, de Szelva bátran folytatta. Nem tehetem. Az én barátaim a vízben élnek, és nem hagyhatom őket cserben. Azzal Szelva megpördült és rohant lefelé a kisösvényen, ahogy csak a lába bírta. Nem szokott még hozzá, hogy szárnya van, folyton beleakadt az út mellett burjánzó csipkebogyó bokrok tüskéibe. Nagyon fájta, hogy egy-egy szúrós ág végig szakította hártyás szárnyait, de nem törődött vele. Szaladt egyenesen az öböl partjára. Tündérmama haragudott. Nem volt rá példa a históriában, hogy egy növendék ne akart volna tündér lenni. Varázspálcájával felmutatott a hegyoromra. Az öreg hegy engedelmesen egy hatalmas követ gurított az öböl partra, elzárva Szelva útját. Szelva riadtan megállt. Nem tudta, mit évő legyen, arra gondolt, hogy talán most hasznát vehetné a szárnyainak. Nagyot csapott, tépett szárnyvégeivel, és játszik könnyedséggel a magasba emelkedett. Növendék tündér soha ilyen szépen nem röpült, gondolta megenyhülve tündérmama. Szelva a szikla peremén áldogált, alatta a sötét tenger, felette a sziget csúcsán bámészkodó tündérlányok. Szépséges szárnyait összehúzta, és belevetette magát a mélybe. Tündérmamának elállt a lélegzete. Ez a lány nem csak jó, de a legbátrabb növendék, akit valaha a világra hoztam. Megérdemlik a vizek állatai, hogy végre saját tündérük legyen. Tündérpálcájával akkorát suhintott, hogy a mozdulat az éjjeli sötétbe tüzes félkört rajzolt. Szelva hártyás szárnya lassacskán levált. Úszott, úszott lefelé a mélybe. Hirtelen úgy érezte, mintha lábait villámcsapás érte volna. Lábai helyébe csillogó, pikkelyes halfarok nőtt.
arra sem kellett már ügyelnie, hogy hogyan vesz levegőt. Mától fogva a vizeknek is van tündére. Köszöntsétek Szelvát, az első sellőlányt, kiáltott a tündérmama. A tündérlányok a partról integettek Szelvának, aki mosolyogva dugta ki fejét a vízből. Szelva a nyílt tengerek felé indult. Útját delfinek kísérték. Sokszor kerge, égen ugrál, mint hegyen zerge, nem nyugodhat és nem pihenhet, barátot így nem szerezhet. Felkelek és már suhannom kell, nézni vízből a halmit hoz fel, ébren állom, miként fogy el, reggel látni, hogy a borc kell, emberfi és emberlányka, velem tündér élet várnak. Az egész világ egy nagy mese, csodát rejti negyik szeglete, íme a varázsla kezdete, tündérré válhat gyerek. Az egész világ egy nagy mese, csodát rejti negyik szeglete, íme a varázsla kezdete, tündérré válhat gyerek. Lombon jártam a szélös vényén, téglaszéken volt egy nagy kémény, tigrist láttam ki szelíd félénk, lajhárt mikor éppen élénk, mesét súgtam a nap fülébe, kincset dugtam az ég zsebébe, már csak néhány barát kéne, tündér vagy tán emberféle, emberfi és emberlányka, velem tündér élet várnak. Az egész világ egy nagy mese, csodát rejti negyik szeglete, íme a varázsla kezdete, tündérré válhat gyerek. Csodát rejt mindenki szeglete, íme a varázslat kezdete, tündérré válhat gyerek. Csodát rejt mindegyik szeglete, íme a varázslat kezdete.